Na jó estét! Bocsánat, kérek. Megkérném, hogy az, amivel én a 30 De nem megyünk arra most. 10 perc. Nem megyünk arra. Hát merre járt? Nem tudom, merre jártam, de azt tudod, itt a 30. Azt elhiszem, de merre járt? Ilyen szépen néz ki. Jó, a barátom berúgatta. Ezt szeretnék hallani, csak nem leszek ide a 30-ba. Itt lakom. De minek hiszik annyit, ha nem bírja? Hát na öreg vagy. Ja. Akkor fasza. Ebből, Hát maga tudja, hát. hát nem mondtok, hát. És járgálnom, nem is akarok ráülni. Így, ahogy arra találtam. Azt hát mit hívott, mami? Hát, fröccsöt. Fröccsöt? Az jó. Piros vagy fehér? Milyen fröccsöt iszik? Hát, félsöt. Az Kicsit jó. vagy nagy? Hát nagyot már, nem kicsit. Kicsibe is lehet csoga. Ugye? Jaj. Zavarja a fel. Zavarja a fél. Igen? Hát fél vak vagyok azért. Ja, az fasza. Azért botorkálok. Csak akkor 30-ba lakik. Igen, itt a 30. És mióta lakik a 30-ba? 6 éve. Az jó. 6 éve. Hát mindig hazataláltam, csak most kicsit kibicsolódálom. Az nem jól látja. Valaki meghívott a születésnapjára. Nem baj. Nem baj, miért lenne baj? Hát most mindenki annyit iszik, amennyit gondol, meg amennyit bír, nem? Hát, néha többet bírok, de most Most nem bírt? Hát miért nem? bírtam. Hát miért nem? Hát miért nem bírt? Hát, miért nem? Nem volt több. Ja, nem volt több, elfogyott? Azt a... De most nem volt több. Azt akkor miért nem reklamáltak? Miért nem reklamált, hogy kér még inni, hát? Ilyenkor nem kell hagyni. Házi buliban nem lehet reklamálni. Hát dehogy nem, hát főleg ott lehet reklamálni, házi buliban. Nem lehet reklamálni. Ott annyit kap az ember, amelyik kap. Az jó. Elje meg a szívikat. Hol vagyunk most? Most a Szent István utcába. Kalocsa. Baj a Szent Istvánon. Édes Isten. Itt jövök egyenesen. Igen, azt láttuk, hogy jön egyenesen. A Mars utcába Az lakok. kicsit odébb lesz. Arra, jobbra, vagy balra. Mert jobbra a temető van. Ja, hát oda még nem akarok kimenni. Nem? Már csak ha visznek. Na jó, van, menjen haza, mami. Pihenjen. Nem visznek odáig. Nem megyünk arra. Mi jobbra megyünk. Vagy Ja, így van. Így, és az utca végén meg elmegy jobbra.
És akkor ott lesz a 30, mami. Ott a vég már. Ott a vége.